Megyek már, megyek, mit pöktes? Na nézd csak, a jó gyógykovács kikúrálja a bajt, azt még töfkedik érte. Szép dolog. Hey, ki vagy? Jelentem alásan, meghoztam a gyógykovácsot. Na, akkor beszéljen, Ken, hogy a korságban, amikor a gigigámon van ez a fránya láncsa. Ezt érteni. Nem találják. Bemehet, Ken. Lassabban hét. Akárkiféle. A kegyelmes püspök úr is velem gyógyítatja a baját. Alázatosan jelentem, meghoztam a gyógykovácsot. Hol késtél, Lator? Rögvest meg leszünk, nagyságos uram. Megcsapatlak, ha fájni fog. Fáj a fog? Nem fog. Egy minutáig sem tart az egész. Tessék szépen mondani. Ki engedte meg neked, hogy a nagyságos úr szájába nyúlkálj?